Sziasztok! Én Juli vagyok, és ez itt a Közéletiskolája saját készítésű társasjátékának, a Szerveződjnek a szabálymagyarázó videója. És talán még annyit érdemes előjáróban tudni, hogy most november van, és azért vagyunk a kertben, mert ugye éppen járványhelyzet van, és igyekeztünk nagyon biztonságosan megoldani, de mindenképp el akartuk készíteni ezt a videót. Én pedig Tessa vagyok, és az én fejemből pattant ki eredetileg az az ötlet, hogy készítsünk egy ilyen társasjátékot, ami abban segít a játékosoknak, hogy tanuljanak az aktivizmusról és az érdekvédelemről, és ez ugye nekünk azért is fontos, mert a közéletiskolájában ez az egyik fő célkitűzésünk, hogy az emberekhez eljuttassuk azokat a tudásokat, meg készségeket, ami ahhoz kell, hogy tudják képviselni magukat a közéletben, meg a politikában, meg a társadalomban. A Szerveződj az egy kooperatív játék, ami azt jelenti, hogy a játékosok együtt küzdenek, közösen próbálnak meg elég pontot gyűjteni azért, hogy igazából legyőzzék a rendszert és elérjék azt, amire nekik szükségük van. A játék kb. 1-1,5 órán keresztül tart, és 5-10 játékos tudja játszani. Hogyha többen vannak, mint 5-en, akkor párba fognak állni a játékosok. Még ezen felül szükség van egy játékvezetőre, akinek érdemes előre felkészülni egy picit, hogy tudjon többet a játék témáiról. A játékot a következőképpen kell előkészíteni, tehát még mielőtt bármibe belekezdünk, szépen kinyitjuk a dobozt, és ezek a kincsek vannak benne, hogy minden játékosnak, aki játszik, osztani fogunk 4 darab kártyát. Az ügykártyákat készítsük ide a többi mellé, mert ezt hamarosan fel fogjuk húzni. Minden játékos szintén kap egy ilyen játékos eredménytáblát. Az egész az úgy kezdődik, hogy van egy pakli ügykártyánk, ezen különböző problémák, témák vannak, amikért lehet harcolni, vagy ellene, vagy érte, attól függ, hogy mi a téma, és akkor például felolvasok egy témát, csak hogy értsétek, hogy miről van szó. Az egyik ügykártyán például ez van, hogy a városban, ahol éltek, nagy probléma, hogy az utcák tele vannak kutyaürülékkel. Harcoljátok ki az önkormányzatnál, hogy létesítsen kutyafuttatókat, ahol kutyakaki zacskókat is kihelyeznek. Nagyon sokféle ügy van, de ez egy tipikus helyi ügy, és minden ügykártyán van 3 pontszám, ezen például 100, 110 és 130, és ez 3 különböző szintnek felel meg. A 100 azok a jól működő demokráciában könnyen nyerhető ügyek, a 110 az a közepesen jól működő demokráciában azért még működnek a demokratikus intézmények, úgyhogy el lehet dolgokat érni érdekvédelemmel, és a 130, tehát a piros, az pedig a már nem annyira demokratikus országok, ahol igazándiból akár már az aktivisták maguk is esetleg veszélybe kerülhetnek, ott, ahol a legnehezebb elérni ezeknek az ügyeknek a sikerét. És ahogy már korábban mondtuk, a csapat az közösen küzd, mint egy csapat, és az a feladatuk, hogy ebben a konkrét ügyben valamelyik szinten győzelmet érjenek el, vagy sikert érjenek el. Miután megvan, hogy mi az az ügy, amiért közösen küzdeni fogunk, a következő lépés az az, hogy a játékosok közösen meghatározzák azt, hogy ők ebben az ügyben, ebben a körben milyen csoport szeretnének lenni. Tehát egy közös identitást kell meghatározniuk, és az nagyon fontos, hogy ez a csoport, ez valami olyasmi legyen, ami egy alulról szerveződő csoport. Tehát állampolgárok, vagy lakók, vagy helyi érintettek, nem is feltétlenül kell, hogy érintettek, de hogy hétköznapi emberek egy csoportja. De például akkor lehetek egy politikai párt, tehát hogy az én csoportom az lehet az? Nem, ebben a játékban nem lehet se politikai párt, se mondjuk egy cég vagy vállalat, de nem lehetsz egy kormányzati szervezet sem, hanem mindenképpen valamilyen alulról szerveződő önkéntességen, általában önkéntességen, aktivizmuson alapuló csoportnak kell lenned. Aha, és akkor lehetek például a már létező Óbudai Kutyások Egyesülete esetleg? Azt szeretnénk, hogyha ebben a játékban nem már meglévő csoportoknak a bőrébe bújnátok, hanem hogyha ti magatok találnátok ki, hogy ti milyen csoport szeretnétek lenni, és ami nagyon sokat segít, az az pont, hogyha megpróbáltok egy kicsit elrugaszkodni a már meglévő csoportoktól. Tehát, hogy akkor tud ez a játék igazán izgalmas lenni, hogyha megpróbáljátok kitalálni, hogy melyik lehet az a társadalmi csoport, ami ebben az ügyben valami olyan szempontot tud képviselni, amit esetleg nem szoktunk meg, vagy ami jobban sikerre viheti, mint amit megszoktunk a hétköznapi életben. Például akkor lehetek-e én a 8. kerületi ilyen anyaegyesület, akiket nagyon zavar, hogy a gyerekeik mindig kutyakakiba lépnek a játszótéren? Abszolút, ilyenekre gondolunk pontosan, hogy egy kicsit így a megszokott sémákból kilépjünk, és valami másba gondolkozzunk, akik viszont pont ugyanúgy egy közvetetten érintett csoport, aki ki tudja harcolni ezt az ügyet. Hát miután megalapítottuk a csoportunkat, azután a hatalomkártyákkal fogunk foglalkozni, mindenki előtt 4 hatalomkártya van, és minden körben egy hatalomkártyát
lehet felhasználni egy embernek, tehát nagyon fontos, hogy jól átgondoljuk, hogy melyiket fogjuk használni, és a hatalomkártyáknak 4 típusa van, a zöld az a közvélemény és a média, a piros az a közösség, a kék az a szövetségesek, és a sárga pedig a demokratikus intézmények. A szervező egy történetmesélő játék, tehát hogy amikor a hatalomkártyáinkat felhasználjuk, akkor tulajdonképpen egy közös történetet szövünk arról, hogy hogyan építjük fel a kampányunkat, és hogyan fogjuk megnyerni a számunkra fontos ügyet. Például akkor lehetek esetleg én az önkormányzati képviselő? Nem, ez nagyon sokszor merül fel ez a kérdés. Ebben a játékban mindenkinek az identitása, az annak a csoportnak az identitása, akit az elején eldöntöttünk. Tehát mindenki annak a csoportnak a tagja. Nem válhatunk hirtelen miniszterelnökké vagy önkormányzati képviselővé. Ezeket a kártyákat, tehát a hatalom forrásait, mint például az önkormányzati képviselő, mi használhatjuk, mint egy aktivista csoport, de ő egy külső erőforrás nekünk tulajdonképpen, mi magunk nem lehetünk ő. De azt mondhatom akkor esetleg, hogy az én testvérem egyébként egy önkormányzati képviselő, és a családi ebédnél mondom neki, hogy oldja már meg ezt a dolgot, mert engem nagyon zavar. Hát jó lenne, hogyha ilyeneket nem mondanánk. Egyrészt, mert itt megpróbáljuk az érdekvédelemnek és az aktivizmusnak azt a fajtáját megtanulni, ami a nyilvánosságon és az átláthatóságon alapul, másrészt pedig nagyon kicsi az esélye annak, hogy a való életben valamelyikünk testvére éppen abban a kerületben önkormányzati képviselő, ahol a kutyakakiktól meg akarunk szabadulni. Úgyhogy azt kérjük, hogy azért ezeket az ilyen családi vonal, meg korrupció, ezeket hagyjuk ki a rendszerből. Jó, és akkor mondhatom-e azt, hogy én szeretném az önkormányzati képviselőm segítséget kérni, felhívom őt, és kérek egy időpontot a fogadóórájára, bemegyek, és elmesélem neki, hogy mi a problémám, és a segítségét kérem, hogy az önkormányzatba vigye be ezt a témát, és segítsen megoldani. Igen, abszolút. Tehát, hogy ebben az esetben tulajdonképpen őt használod arra, hogy elérd a saját célodat, és igen, tehát, hogy ez az a történet, amit közösen szövünk, az tulajdonképpen ilyen jelenetekből, vagy helyzetekből, vagy megoldásokból fog állni. Akkor most a pontozás következik. Ugye az ha mondjuk én vagyok az egyik játékos, és úgy döntök, hogy mondjuk ebben a kutyakakis példában esetleg azt gondolom, hogy a közösség erejére akarok építeni, és ezért bevonom a helyi idősek klubját. A hatalomkártyán látjuk, hogy az hány pontot ér, például az idősek klubja 1-et, és akkor dobunk a dobókockával, ez például 6x6 1 pontot kap ez az ember, ez a játékos, ebben a körben 1 pontot kap, ami azt jelenti, hogy ide beírjuk a nevét, mondjuk Tessa, és én az első körben 6 ponttal járultam hozzá a győzelemhez, és ahogy a többiek is dobnak, az ő nevük is ide föl van írva, és beírjuk, hogy abban a körben hány ponttal járultok hozzá a győzelemhez, és ugye akkor fogjuk tudni, hogy nyertünk-e vagy sem, hogyha az éppen adott ügyünknek elérjük az összes játékos által összesen elért pontok száma, annak legalább el kell érnie a 100-at. Hogyha körbe mentünk a körön, mindenki elmondta a történetét, mindenki dobott a dobókockával, és mindenkinek megvan, hogy hány pontot tett bele az ő történetével ennek az ügynek a megnyerésébe, akkor ezt össze tudja adni a játékvezető, és abból fog kijönni az, hogy megnyertük-e az ügyet vagy sem. Ami még fontos, hogy azért lehetőség van pluszpontokat is szerezni, kétféleképpen. Az egyik az az, hogy ugye elmondtuk, hogy 4 féle hatalomkártya van, 5 lerakott kártyájában megtalálható mind a 4 típusú hatalom, tehát a közvélemény média, a szövetségesek, a demokratikus intézmények és a közösség, vagy egyszerűbben mind a 4 színből van lerakva abban a körben az asztalra, akkor kapnak plusz 10 pontot a játékosok. Ezt ugye azért erre jó számítani, ennek az a célja igazándiból, hogy ne mindig egyféle hatalmi eszközt használjunk, hanem hogy megpróbáljunk minél több forrásból építkezni, mint egy jó társadalmi mozgalom, ami nem csak egyféleképpen, nem mindig petíciókat ír, meg nem mindig tüntet, hanem ezeket megpróbálja különbözőképpen kombinálni. Tehát ez az egyik módja annak, hogy pluszpontokat szerezzünk. A másik az pedig a játékvezetőnek a megítélésén múlik, amit úgy hívunk, hogy egységes történet, és tulajdonképpen itt jön elő az, hogy ebben a játékban az a cél, hogy egy kampányt építsünk föl, mert lehet azt is csinálni, hogy minden játékos külön-külön elmeséli, hogy ő hogyan vonná be az idősek klubját, ő hogyan vonná be az önkormányzati képviselőt, a karitatív szervezetet vagy a fizetett hirdetést, most például ezeket a kártyákat húztam, de hogyha pluszpontokat akarunk kapni, akkor az a cél, hogy minden játékosnak a története az előző játékosok történetébe valahogyan bele legyen fűzve, és a végén egy egységes kampányt, egy egységes történetet adjon ki. És hogyha a játékvezető
játékvezető úgy ítéli, hogy ez sikerült ennek a csapatnak, akkor ezért is tudnak plusz 10 pontot kapni a játékvezetőtől. Hogyha a csapat nyer bármelyik szinten az itt megjelöltek közül, akkor 3 dolog fog történni. Egyrészt be fogja írni minden csapattag a saját pontját, és például az egyik játékos ezt a karitatív szervezet kártyát rakta le a kör alatt, ami 3 pontot ér. Hogyha nyertek, akkor itt a körhöz beírja szépen, hogy 3 pontot ért el ebbe a körbe, és majd a következő körökbe is ezt meg tudja tenni. Ezen felül az fog még történni, hogy szavazni lehet a legkreatívabb és a legreálisabb történetre. Ez úgy fog történni, hogy ha szükséges, akkor röviden felidézzük, hogy ki mit mondott, az 5 kis történetet, és utána a játékosok először felemelik a kezüket, és 3-ra arra mutatnak, aki szerintük a legkreatívabb történetet elmondta, tehát ami szerintük legérdekesebb, figyelemfelkeltő, tényleg izgalmas lenne egy kampányban. És amelyik játékos nyer ebben a szavazásban, szintén beír egy pontot ide, és attól függően írja be a pontot, hogy melyik szinten nyertek. Tehát, hogyha a legelső szinten nyertek, akkor 1 pontot fog beírni, hogyha a második szinten nyertek, akkor 2 pontot fog beírni, hogyha a legnehezebb szinten nyertek, akkor meg 3 pontot fog beírni ide. És a szavazat egyenlőség esetén egyébként a játékvezető dönti el, hogy kié volt a legkreatívabb történet. Aztán pont ugyanezt meg fogjuk csinálni, a legreálisabb történetre is szavazni fogunk a játékosok közül. Ez ugye azt jelenti, hogy mi az a történet, az az eszköz, ami a valóságban is a legjobban működne a jelen helyzetben, amiről úgy érzik, hogy egy valós kampánynak igazán jó része lehetne. És akkor szintén az a játékos is ide beírja a pontját. És a harmadik dolog, ami történik, hogyha nyer a csapat, hogy mindenki kap egy új hatalomkártyát, minden egyes játékosnak osztunk. Ha viszont veszít a csapat, tehát nem érik el a minimális, itt mondjuk 100 pontot sem, akkor ez mind nem történik meg, tehát akkor nem szavaznak, nem írják be a pontjukat, és nem is kapnak sajnos plusz kártyát. Ez ugye azt igyekszik szemléltetni, hogy a valóságban is úgy működik, hogy egy jól felépített kampány, amit sikerre visz a csapat, az egy plusz erőforrást tud adni, és utána megerősödve folytatják a küzdelmet. Ha viszont ez nem jön össze, akkor egy kicsit kevesebb erőforrásból kell majd gazdálkodni a következő körben. Ebben a játékban összesen 4 kör van, a 4 körből 3 az úgy játszódik le, ahogy már korábban megbeszéltük. A 4. kör az úgynevezett nagy küzdelem, az a nagy összecsapás, amikor a 3 sikeres vagy sikertelen kampányunk után már a sok összeszedett tudással és tapasztalattal belemegyünk egy igazán nagy küzdelembe, egy igazán számunkra nagyon fontos ügybe, és erre egy picit más szabályok vonatkoznak, úgyhogy ezt akkor most el fogjuk magyarázni. A nagy küzdelemben már nincsenek hatalomkártyák, mert az eddig megszerzett tudásunkat és tapasztalatunkat használjuk. Hogy mennyi hatalmunk van, az pedig az alapján dől el, hogy az játékos eredménytáblánkat elővesszük, és összeadjuk, hogy a 3 korábbi körben összesen hány pontot szereztünk, és hogyha ezt összeadjuk, akkor a végén lesz egy viszonylag nagy pontszám, és az lesz az a pontszám, amivel ebben az utolsó körben játszani fogunk. És ebben az utolsó körben is húzunk egy ügykártyát, például van itt egy ilyen történet, hogy szeretnétek, ha gyerekes családokat nem lehetne elhelyezés nélkül kilakoltatni, vegyétek rá a kormánypártot, hogy támogassa a javaslatot. Na hát ez egy klasszikusan nagy küzdelem, ehhez nagyon sok tudás és tapasztalat kell, amit előzetesen megszereztünk, és ebben a körben is, miután megvan, hogy mi az ügyünk, azután már tulajdonképpen pont ugyanúgy játsszuk, mint eddig, hogy mindenki azzal a pontszámmal játszik, ami a korábbi körökben megszerzett pontszámainak az összessége, ugyanúgy történetet kell mesélni, ugyanúgy körbe megyünk, viszont itt az összpontszám, amit el kell érnünk, az 500 pont, tehát sokkal nagyobb, itt már sokkal nagyobb a tét, viszont ugye sokkal nagyobbakat is dobunk, mivel az előző pontjaink összességét szorozzuk meg azzal, amit dobtunk a dobókockával, és ami fontos, hogy itt is lehet pluszpontot szerezni az egységes történettel, de itt nem 10, hanem 50 pont jár, hogyha a játékvezető úgy ítéli meg, hogy a történetünk az egy egységes kampánnyá állt össze. Mivel ez tulajdonképpen egy kicsit egy ilyen oktatójáték, ezért nem csak egyszerűen felállunk és hazamegyünk, hanem a játékvezető segítségével megbeszéljük a tapasztalatainkat, hogy mi történt a különböző körökben, milyen eszközöket használtunk, mi volt hasznos, mi nem volt hasznos, mi az, amit a való életre tanulhatunk, átültethetünk, hogyan csinálnánk máshogy,
hogy éreztük magunkat. Tehát, hogy fontos, hogy a végén azért legyen egy negyed óra, vagy akár fél óránk is arra, hogy átbeszéljük, hogy hogyan éreztük magunkat, és mit tanulhatunk ebből a játékból. És ami talán még fontos, hogy ez a játék, ez nagyon sokféle környezetben használható, illetve nagyon sok különböző embernek tudjuk javasolni. Egyrészt szerintem tök jó lehet otthon családi társasjáték estekor, vagy rokonokkal társasjáték estekor is használni. Másrészt pedig olyanoknak is ajánljuk, akik még nem kezdtek el aktivistáskodni, vagy érdekvédeni, de érdekli őket a téma, és ezért szeretnék játékos formában kipróbálni saját magukat, illetve amit még megtapasztaltunk, hogy vannak olyan szervezetek, akiknek bevált az, hogy ezt a játékot használják arra, hogy tulajdonképpen saját ügyeket vagy kampányokat játékos formában kidolgozzanak, kitaláljanak, vagy legalábbis megalapozzák ennek a stratégiának a kidolgozását. A közéletiskolájában szoktunk tartani néha játékvezető képzéseket, szóval hogyha valaki meg szeretné tanulni nagyon profi levezetni a játékot, akkor érdemes nézegetni a honlapunkat, hogy esetleg van-e ilyen aktuális lehetőség. A játékot ne feltétlenül úgy kezdjük el játszani, hogy azonnal kampányt kell építeni, mert néha ez kicsit gyors lehet, hanem érdemes lehet előtte felvezető játékokkal megalapozni a hangulatot, és ilyet találtok szintén a közéletiskolája honlapján a játékhoz kapcsolódóan, például olyan activity kártyákat, amivel fel lehet vezetni a játékot, illetve olyan ilyen definíciópárosítós cetliket, amikor bonyolultabb fogalmakat, mint mondjuk ombudsman, azokat meg lehet magyarázni, hogy minden játékosnak azonos legyen a tudásszintje. Ha ti is meg szeretnétek szerezni a játékot, akkor erre 2 lehetőség van. Egyrészt le lehet tölteni ingyenesen a honlapunkról, akkor még nyilván ki kell nyomtatni, ha pedig ilyen szép kész formában, matricával, mindennel együtt kinyomtatva szeretnétek megszerezni, akkor pedig meg tudjátok vásárolni a közéletiskolájától, és ezzel az összeggel is a munkánkat támogatjátok.